röviden és tömören igazából a hibáimat azt egy mondatban meg tudom fogalmazni. Az Elite 2 törik, mint a ropi. Sziasztok, Józsi vagyok, az Usus csatornát nézitek, és ma egy Elite 2-es kontroller van a kezemben. Hát, ahogy látjátok, ez egy kicsit már egy viseletesebb darab. Mit kell tudni az Elite 2 kontrollerekről? Hát igazából akármennyire is jó volt a Microsoftnak az irány, akármennyire is egy jó dolgot akartak kezünkbe adni, nem jött neki össze. Beszéljünk egy pár hibájáról ennek a kontrollernek, illetve hát akkor hozok is rá nektek megoldást. Na hát az én kezemben most egy olyan kontroller van, amit a tulajdonosa szétszedett. Egyébként megmondom nektek az őszintét, hogy nagyon nehéz törés nélkül, anélkül szétszedni, hogy elkezdenének a fülek leropogni. De most akkor megmutatom nektek, hogy mit produkál egy szétszedés, még akár szakszerű kezekben is. Itt azért látszik, hogy szakszerűtlenül valami olyan eszközzel fogtak neki a bontásnak, ami egészen megsértette a műanyagot, valószínűleg egy csavarhúzó vagy bármi, ugye érdemes műanyag pengetőt használni, viszont jó volt az irány, mert alulról kezdte el, valószínűleg megnézett egy YouTube videót, és neki kezdett a bontásnak. Ugye ezen már nem kell sokat erőlködni, mert ez már kapott az élettől jócskán. Viszont akkor nézzük meg, hogy mi is történik. Alapjában véve ezek az oldalsó fülek, itt látjátok bent, már az első, ugye ilyen lenne eredetileg, már ez akár az első szétbontásnál hajlamosak letörni, itt is megnézhetitek. Egyébként a tulaj azért esett neki, mert az Y gomb valamiért beszorult. Ennek is nagyon sokféle oka lehet, de most ettől tekintsünk el, az Y gomb az végül működik. Viszont a szétszedés során, ugye így került hozzám ebben az állapotban a kontroller, a szétszedés során ugye elkezdtek lepattogzani az oldalsó műanyagok, ami egyébként egy tök normális dolog. Ez mellett, ami még elő szokott fordulni, hogy ugye ahogy elkezd felválni ez a gumiréteg, ami már biztos akinek van Elite 2-es kontroll, az megtapasztalta, az alatt lévő nagyon vékony kis műanyagház, szinte papír vékonyságúra legyártott műanyagház, ez is elkezd így lepattogzani, letöredezni, körbe-körbe teljesen ripityomra, darabokra esik szét ez a kontroller, akár már standard használat és egy-két lejtés után is. Képes olyanra, hogy ez a műanyag sarok letörik, ezáltal, ahogy meg van csavarozva a kontroller, össze van csavarozva, ráfeszül ez az előlapi rész az LB gombra, és elkezd szorulni a gomb. Így most leszedem nektek. Ugye itt a tulaj kivette belőle a csavarokat, azok azért nincsenek bent. Szóval értitek, hogy ez az egész műanyagház így szépen körbe fogja magát és így betöredezik, de nem fog leesni, meg nem fog kipotyogni, mert ez az odaragasztott gumi még éppen tartja. Ez szokott még egy nagyon komoly problémája lenni ennek a kontrollernek, és hát igazából ettől függetlenül nem egy rossz konstrukció. Kicsit tele van dobálva mágnesekkel, amik feleslegesek, hiányzik belőle egy olyan funkció, ami nem lenne rossz, hogyha lenne benne. De egyébként egy prémium érzetű valamit kaptunk, csak a design, azaz ez a gumimarkolat, ha megnézitek, itt nagyon jól látszik, hogy itt ezen a részen milyen vastagságú az anyag, és itt folytatni akarták ugyanazzal a vastagsággal, de úgy, hogy egy gumimarkolat is került rá. És ez azt okozza, hogy törik az egész kontroller, mint a ropi. De szó szerint ez, szóval hát nem tudom, lehet, hogy kidobáltam már. Volt én nekem itt bőven ilyen bontott darabom, mert rengeteget cseréltettek velem, és tényleg teljesen széttörezik körbe egy idő után, viszont itt ugye a fülek is leválnak, azok is nagyon vékony kis puha anyagból vannak, szóval ez maga az Elite 2-nek talán az egyik legnagyobb hátránya és negatívuma. TMR beépítése kapcsolatban már csináltam erről a videót, hogy ugye az is egy problémásabb mutatvány, mert tele van mágnesekkel és fémekkel maga a kontroller. Ugye erre a GuliKit 720-nak a megoldását szoktam használni pont azért, hogy ugye az gyártó által is elismerve működik, és nem befolyásolják a mágneses komponensek, viszont ettől a nagy
fém, mágneses analóg kupaktól ebben az esetben majd el kell búcsúzni, viszont ebben a kontrollerben nem ez lesz, hanem ugye a tulajdonos azt kérte, hogy akkor próbáljuk meg rendbe rakni ezt a kontrollert. Ugye hát van egy-egy másik törés is, ezeket műanyag hegesztés, lehetne komplet vázat cserélni, de egy-egy ilyen apróság miatt nem fogom, ezt műanyag hegesztéssel meg fogjuk oldani, és ugye adtam neki ugye 3 variációt, hogy hogyan tudjuk javítani ezt a kontrollert. Az első az, hogy utángyártott, de ugyanilyen kinézetű, gyári kinézetű, ugyanilyen minőségű is egyébként, szóval ugyanúgy ropog, mint a ropi, előlapot és hátlapot tudunk ráépíteni. Aztán adtam neki egy olyan ajánlatot, hogy az Extreme Rate oldalán összeválogathatja magának, hogy milyen előlapot akar, milyen hátlapot akar, stb. És akkor az alapján meg tudja effektív vásárolni az ő államkontrollját össze tudjuk építeni, viszont ugye még szüksége van neki a ravaszra is, mert ugye ez a ravaszgomb ez azért nincs rajta, mert letört neki ez a fő része, szóval még azt külön ugye meg kell vásárolnunk, de hát akkor már egy teljesen egyedi kontrollert tud összevarázsolni, illetve van egy low budgetabb megoldás, az Extreme Rate ad egy komplett szettet. Én szerintem itt egy kicsit ez negatív, hogy csak egyféle színben, vagyis hát csak egyféle kialakításban, tehát ilyen átlátszó színben van teljesen komplett szettük. Ezt majd be fogjuk most építeni. Itt megtaláljátok, ezen a cikk számon találjátok meg az Extreme Rate oldalán. Tehát az a lényeg, hogy ez egy teljesen átlátszó body, úgymond egy teljes borítás, tartalmaz gombokat, mindent, hogyha ilyen külső váz problémád van, akkor ez teljesen megoldja, viszont ugye ez a gumiozott markolat itt elveszik, mivel itt már egy normális műanyag standard megoldás van, viszont árérték arányban ez jött ki legjobban, erre tudtam legjobb árat is adni neki, beépítés, alkatás, minden, és itt szó szerint minden gomb, minden ki lesz cserélve. Ez fog most következni, itt vannak még a gombok is, ez fog most következni, ezt beépítem, és akkor megnézzük együtt, hogy hogyan is néz ki így egyben a kontroller. Na, és akkor nézzük meg a végeredményt, kicsit elpakolok innen, így néz ki az új, vagyis hát a felújított Core Elite 2-es kontroller. Ugye magába a kitbe az Xbox gomb az nem tartozik, illetve itt ez a fehér rész, ugye ebből lehet megállapítani, ez egy Core modell, a sima Elite 2-n ugye ez fekete marad, a Core modellnél pedig fehér. Ha megnézitek, akkor természetesen a profil színváltás az ugyanúgy működik, és hát így nézünk ki. Tökéletesen átlátszanak a komponensek. Egyébként attól függetlenül nincs rajta ez a gumiborítás, egész jó fogása van, series controller stílus a fogása, ugye teljesen átlátszik minden panel, ugye szerelésnél ez egy komplikáltabb szerelés volt alapvetően, mert egy csomó komponenst meg kellett műanyag hegeszteni, meg ragaszgatni, ugye a vázon egészen sikerült sok helyen eltörni. A legkritikusabb pont ugye maga ez a középső rész volt. Itt 100%-osan nem is sikerült elérnem azt, hogy ez itt visszafesszüljön a helyére. Teljesen kiszakadt az elemtartónak a vázából a csavar. Én próbáltam visszacsinálni a menetet, de megtépni sajnos nem lehet. Hát igen, sajnos itt voltak ilyen elég sok szerelgetéses probléma a tulajdonosnál, viszont ettől a nagyon picike kis réstől eltekintve, ami itt is ebben a formában látszik, ez ahogy mondom is, ez mind oda vezethető vissza, hogy sajnos a tulajdonos annyira megtépte a csavarokat, hogy kiszakadt a váznak a menetrésze, és ennek a javítása, hát én próbálkozok ilyenek után tökéletesen rendbe rakni, de 100%-os értelemszerűen már nem lesz, viszont ez egy tökéletesen használható kontroller. Ez a videó az azt is célozta, hogy bemutassam ezt, megnézzük együtt, és bemutassam ezt a szettet. Írjátok meg a véleményeteket róla, szerintem egyébként egy nagyon jó megoldás, árérték arányban szerintem verhetetlen. A szerelés az nem a legegyszerűbb, nem az 5 perc alatt gyors összedobjuk kategória, hogy itt egy teljes átépítés van, új gombok, új minden, viszont
Én azt gondolom, hogy a végeredmény az egy jövőtálló, problémamentes, nem fog neked a műanyag részek széttöredezni, nem fog neked széthullani, hanem egy egyben lévő kontroller, és ugye lehet utólagos, ragasztható markolatokat akár felrakni rá, hogyha te azt szeretnéd, de így már, ami csúszásgátló, de így már eléred azt, hogy nincsen egy kivékonyított gagyi anyagod, ami törik, mint a ropi. Írjátok meg, hogy tetszik nektek, ha bármi kérdésetek van, akkor írjátok le a komment szekcióba. Ha ti is szeretnétek esetleg hasonló kittet vásárolni, akkor leírásban lerakom nektek a linket, az Extreme Rate-en elérhetitek, és az Ursusfizz kuponkóddal 10% kedvezményt kaptok a vásárlásból, amivel ugye a csatornát is támogatjátok, amit nagyon szépen köszönök. Nézzetek szét, 10 napon belül itt vannak az alkatrészek, ha valamire szükséged van, tetszik, amit csinálok, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és ha szeretnéd támogatni is a csatornát, vagy esetleg meghívnál egy kávéra, elérhető a szuperköszönet funkció, vagy a csatornatagság. Ha szeretnéd a kontrolledet javítatni, vagy bármi kérdésed van, az elérhetőségemet lent megtalálod a leírásban. A következő videóban találkozunk, sziasztok!